Ember és táj. A kapcsolat, ami valaha természetes volt, ma magyarázatra szorul. Hogyan hat az életvitelünk a tájra, és hogyan hat a táj ránk? Egyre nagyobb erőfeszítést és tudatosságot kíván meglátni a saját lehetőségeinket a körülöttünk lévő táj alakításában. De nem lehetetlen. Sorozatunk olyan tájhasználati gyakorlatokat mutat be, amelyekkel a régóta szárazodó homokhátsági táj regenerálható. Ez a tájban élő ember felelőssége. Sorozatunk harmadik részében annak járunk utána, hogy az állattartáson és a pásztoroló legeltetésen keresztül hogyan kapcsolódott, illetve kapcsolódik össze a homokhátsági táj és a benne élő ember. Ezekben a gyakorlatokban közvetlenül érhető tetten a természeti környezetnek és az ezzel összhangban működő közösségeknek, életvitelnek, ezek kölcsönös egymásra hatásainak hosszú, korokon átívelő alakulása, ami a homokhátsági embert és tájat egy sajátos élő egységé tette. Bár ez az egység immár történeti távlatban is töredezőben van, a pásztorok és a kisléptékű állattartók pedig mindennapjaikban súlyos problémákkal küzdenek. A filmben bemutatott szereplők, gyakorlatok azt is megmutatják, hogy az extenzív állattartásnak van jelene, és lehet jövője is a homokhátságon. A homokhátság soha nem volt teljesen erdősült. Az elmúlt 200 000 évben biztosan nem. És mindig is legelt rajta jószág, illetve nagytestű emlős állat, például a mamut, őstulok, vadló, vadszamár, és még ki tudja mindenki. Tehát ezek az élőhelyek egyrészt megszokták, másrészt meg igénylik a legeltetést. Na most ugye a bronzkor tájékára nagyjából kiirtottuk az őshonos nagylegelő faunát, helyette viszont hoztuk a sajátunkat, ugye a házi szarvasmarhát, juhot, kecskét, lovat. Igaz, hogy rendszeresen volt túllegeltetve ez a táj, és az nem nagyon tetszik az itteni élővilágnak. Másfelől viszont amikor nincs legeltetve a táj, akkor egyes részein megindul a beerdősödés, becserjésedés, amitnek pont azok a növények nem szeretnek, amik megszokták, hogy ők legeltetve vannak. Illetve jönnek az új jövevények, az inváziós zöldnövények, amiknek az egyik visszaszorítási módja a legeltetés, vagy tapostatás, vagy legelés és taposás. Úgyhogy számos olyan élőhely van a Kiskunságban, aminek valamekkora szintű legeltetésre szüksége van. Molnár Zsolt a Hunren Ökológiai Kutatóközpontjában a hagyományos ökológiai tudást kutató csoport vezetője. A kutatók itt a természet és az ember bonyolult kapcsolatrendszerét, illetve ennek változását vizsgálják, valamint aktívan dolgoznak e kapcsolat megőrzéséért, helyreállításáért. Eredetileg én tájtörténettel foglalkoztam, hogy hogyan változott az alföldi táj az elmúlt 200-300 évben, és aztán jártunk mindenféle népfőiskolákra, és ott kiderült, hogy emögött lehet, hogy tudás van, hogy az emberek valamilyen tudás alapján változtatják a tájat, és akkor kezdtünk el foglalkozni helyi, illetve hagyományos ökológiai tudással, tehát hogy mit tud az az ember a tájról, aki azt alakítja. Tehát nem nagyon lehet megérteni úgy egy tájnak az életét, a működését, hogyha nem lát az ember más tájakat. És ezért járunk többek között Mongóliába, Iránba, Kenyába, Szerbiába, Erdélybe, Lengyelországba, mert ott is tanulunk a Magyaralföldről, ott is tanulunk a Kiskunságról, hogy ott mit kezdenek a homobuckásokkal, ott mit kezdenek a lecsapolt tájakkal, és ennek a tudásnak a birtokában az ember könnyebben tud együtt gondolkodni egy tájjal, meg a benne élő emberekkel. Igazándiból, amikor a II. Világháborút követően nagyon megerősödött az intenzív mezőgazdaság iránti igény, és elkezdtük az erőforrásokat ontani bele, ez gyakorlatilag már akkor elkezdte az extenzív állattartást, így a legeltetéses állattartást is kiszorítani. Ennek az lett az egyértelmű következménye, hogy tulajdonképpen ezek a területek azt a fajta
képlékenységüket, amit az állat és környezet együtthatása volt képes fenntartani, teljesen elveszítették. Külső erőforrásokra támaszkodva immáron nem a környezeti hatásokat is figyelembe vevő módon pont az érzékeny területek sokkal többet romlottak. Pusztai Péter, a MATE agroökológiai és ökológiai gazdálkodási tanszékének vezetője. Kutatásaiban fontosnak tartja, hogy az állattartásra mint ökológiai rendszerre tekintsen. Ami az állattartást, én azt gondolom, hogy a jelenlegi mezőgazdasági gyakorlatban nagyon fontossá teszi, ez a körforgásos rendszerből a szerves anyag visszaforgatása, a trágya használata, ami azzal, hogy megszűnik ez a természetes állattartási rendszer, és az intenzív rendszerek alakulnak ki, gyakorlatilag majdnem azt mondom, hogy lehetetlenné válik. Nyilván nem lehetetlen, mert nagyon sok helyen azért ezt megoldják, de egyáltalán nem mindegy, hogy részben a legelőn eleve ott levő trágya szolgál tápanyagú, részben pedig a pihenőhelyeknek a fektetéses trágyázás, vagy egyáltalán trágyaérlelés során visszajutó szerves anyaga lesz ennek a rendszernek része, vagy pedig 100 000 kilométerekről szárított, pelletált, szárított trágyát próbálunk egy rendszerbe visszaforgatni. Tehát én azt gondolom, hogy az állattartásnak itt egy ilyen érzékeny területen az egyik legfontosabb szerepe az lenne, hogyha a tájban lehetne, nem a tájtól elzártan, a szervesanyag visszapótlásban segítene, illetve a természetes növényzet karbantartását tudná elvégezni. Azért vagyok egy picit tanástalan, mert a mezőgazdasági gyakorlatnak régebben része volt a tarlólegeltetés is, ami szintén, ott már nem a természetes terület karbantartása, de ez is egy nagyon fontos lépés volna. Én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy ez a hálózat sérülékenysége valamelyest csökkenjen, ahhoz nagyon nagy szükség volna egy kiegyensúlyozott állat és növény és ember együttes rendszerére. A térségben nagyon sokáig a legeltetés dominánt fő gazdasági tevékenységként, azonban a 20. század elején, 19. század végén a kis növénykultúrák is ugye megjelentek. Ugye a gabona, főleg itt azért a rozs dívott nagyon sokáig. Az idő előre haladtával azért egyre szűkült a legelőterület, és egyre több lett a szántóföld. És ez valahol mai napig ugye érvényes. Lajkó Gergő családjával Jászszent Lászlói tanyáján él és gazdálkodik. Hát ugye én itevalósi vagyok, itt születtem, és a tanyát körülbelül 5-6 éve vásároltuk. Családi gazdaságot próbálunk elindítani itt a homokhátságon. Régi vágyunk volt egy lovas tanya, lovainkkal, állatokkal, és saját termékeket szerettünk volna úgy előállítani, hogy azt mi neveljük föl saját környezetünkben, a természetnek megfelelő módon, szabadtartásban. Disznóink vannak, birkáink vannak, tyúkokat tartunk, illetve van 4 lovunk, és emellett ugye papír szerint etnográfus vagyok, Budapesten dolgozom oktatóként egy felnőttképzési intézményben, illetve gyermekeknek tartok szabjavívás szakkört itt a környékbeli iskolákban. Szerintünk igazából valahol ez a jövő, hogy sok ember, szerintem ez is látszódik most, hogy sok a visszatérő a tanyára, ez mindig csak gyarapszik ez a szám, és valahogy ezt érezzük, hogy ez a jövő. Gergőék egy új generációhoz tartoznak, akik számára a tanyasi élet, az állattartás, a pásztoroló legeltetés nem kényszerpálya. Sokkal inkább a függetlenség, az élet feletti kontroll visszaszerzésének egyik formája. Becesperger Richárd élete is az állatok köré szerveződik. 120 egyed körüli állományát Kumbábonyban tartja és legelteti. Hát amióta vissza tudok emlékezni, a birka benne van az életemben gyerekkorom óta, ugye már óvodásként is legeltettem, volt anyujéknak a tanya körül mindig egy 15-20 darab. Hát ezt úgy tanultam, hogy ugye óvodáskorom óta legeltettem, aztán ott voltam a birka között. Igen, én csinálom, mert fiatal vagyok még, meg hát nem bírok meglenni nélküle. Nem,
Erre nem tudok mit mondani igazából. Hát szeretni kell, csinálni kell, felhagynak, azért hagynak fel, mert ugye sok az idős, fiatal már nem, vannak fiatalok, meg én is ismerek nem egyet, nem kettőt, csak az a baj, hogy abban is van olyan, hogy felveszem a kalapot, megfogom a gamost, és én már juhász vagyok, és én értek a birkához. Ez nem így működik. Ez igazából ehhez egy élet is kevés, mert minden nap más, minden nap tud újat mutatni. Igazából itt a birka tanítja a juhászt. A pásztorok tudása valaha a homokhátságon az élet alapvető feltételeinek a meg- és újrateremtését jelentette. A homokhátságon kibontakozó ökológiai katasztrófa árnyékában erre a tudásra egyre nagyobb szükség lenne. A legeltető állattartás visszaszorulása azonban azt is jelenti, hogy a helyben elérhető, a táj és jellegzetes élővilágának ismeretéből táplálkozó tudás eltűnőben van. Vadász Béla, soltvatkerti juhász szerint a fő probléma a megélhetés ellehetetlenülése következtében kialakuló szakemberhiány a pásztorok és állattartók között. A legnagyobb probléma az emberhiány, most is per pillanat, nincs ember, meg fiatal ezt nem csinálja. Én 60 évet betöltöttem, mondom, akármilyen állattenyésztési fórumra, vagy ilyen gyűlésre, vagy ilyen összejövetelre elmenjünk, ahol állattartásról van szó. Meg kell nézni a korosztályt, végig kell nézni, akik ülnek, hallgassák. A fiatal csak a nagypapát, vagy a nagymamát, vagy a lányom, vagy a fiam elhozott. Semmi nincs. 10 ujjamon megszámolom, ahol van egy olyan 5-600 ember, vagy 400 beül. 5-6-10-nél több fiatal nincs, akik ebben foglalkoznak. A megélhetési bizonytalanságok ellenére mégis vannak olyan fiatalok, akik a pásztor életet választják hivatásul. Zerinvári Lőrinc egy közülük. Így mesél az állatokkal és a régi pásztortudással való kapcsolatáról. Hát az úgy történt, hogy már gyerekkoromban, amikor épült édesapámik lovardája, akkor volt egy másik gazdaság a közelbe. Ők már akkor juhászattal foglalkoztak ott a Dunakanyar szívébe. Ez ma is létező gazdaság, ez a magyar családi gazdaság. És ott volt egy öreg juhász bácsi, és édesapám állítása szerint én már gyerekkoromban is egyfolytában néztem, hogy elterelik a lovarda mellett a birkákat, és odaadott, nem tudom milyen meggondolásból, még pelenkásként egy juhásznak, hogy sétálgassak ott vele a birkákkal, és el is mentem hosszú 1-2 kilométeres túrákra. Még emlékszem, vannak ilyen foszlányok a fejemben, hogy leesett a hó, és akkor felhívta apámat, hogy jöjjenek, mert fázok, meg ilyenek voltak, úgyhogy azért elég vadmadarként nőttem fel ott a szabadba. De és akkor szerintem ez valahogy, mert mindig az volt a gyerekkoromban, és mindig juhot akartam, hogy birkánk legyen, de édesapám meg azt nem preferálta. 2 embert is meg tudok itt említeni névről. Az egyik a Sütő Bálint bácsi, ő nagyon nagy segítségem és mentorom mai napig. Ő itt lakik 2 tanyával arrébb, ő nagy juhász volt, még a TS időszakban. A másik pedig Szanyi István Harkakötönybe, ő mai napig juhász, és olyan állomány nagyon ritkán van, mint neki, nagy gyönyörű. Én tőlük tanultam a legtöbbet, meg ők segítettek a legtöbbet abban, hogy amikor olyan helyzetben voltam, hogy nem feladom, de úgy egy kicsit megtörtem egy pillanatokba, akkor ők mindig így kiemeltek belőle, és itt csak szavakkal, meg az, hogy higgyem el, hogyha ezen átlendülök, akkor, és igazuk volt, mindig igazuk volt, mindig hallgatok rájuk, és azóta működik ez az egész. Ma az elején azért elég fafejű voltam, próbáltam a saját rendszeremre, úgy, ahogy én úgy fogom csinálni, jó lesz az úgy, de nem működött. Itt csak az öregektől lehet tanulni, senki mástól, meg hát mindig van meglepetés, de az öregekre kell hagyatkozni ebbe a dologba. A tájból és annak hagyományaiból táplálkozó tudás mellett a fiatal generáció már alternatív csatornákon is tájékozódik. Az ökológiai válsággal érkező szélsőséges változások a tájban felértékelik az alkalmazkodás összetett stratégiáinak jelentőségét. Hát egyébként ez a posztmodern világnak a sajátossága, hogy részben természetesen a helyi tudást hasznosítjuk, idősebb pásztoremberek segítségét gyakran használjuk, illetve hát az online térben ma már nagyon jó kutatások vannak, főleg ugye a
pásztor tudással kapcsolatban nagyon jó gyűjtések születtek az elmúlt 10 évben, illetve a hagyományos ökológiai tudás kapcsán ezeket mi próbáljuk alkalmazni. A pásztorok és a kisléptékű állattartók megéléseiben közös pont, hogy ezt a munkát kizárólag hivatásként lehet végezni. A mindennapok kihívásai és az állattartással járó természetes kötöttségek mellett azonban számos olyan tényező is nehezíti életüket, amelyek átgondolt tervezéssel, megfelelő jogszabályi környezettel, szemléletformálással, valamint a táji adottságokra építő helyi élelmiszerrendszerek erősítésével kezelhetők lennének. Hát itt az adminisztrációval csak annyit tudnák neked mondani, hogy nagyon szeretném, aki ezt a sok papírt kitalálja, hogy jöjjön ide, és mutassa meg, én leadminisztrálom, csak mondja meg, hogy akkor mikor jut ide az állatokra. Nekem az állatokra kellene naponta olyan 16 óra. 10. Hogy legyen szíves, mutassa meg. Tehát ők nem tudom, tehát össze kellene mindenféleképp szinkronizálni a hatóságoknak, hogy ki mit kér, és lehetőleg egyszerre kérje, és mutassák meg, hogy ezt akkor hogy kell csinálni, és akkor utána mink is megcsinálnánk. Rendesen, és akkor nem kellene ezt az egész dolgot így belevinni. Szabó Csaba Fülöpházán gazdálkodik, 42 éve tart juhokat. Törstenyészete jelenleg 270 egyedet számlál. Az állattartókra nehezedő adminisztrációs nyomás mellett az átgondolt szabályozás hiányát tartja az egyik legfontosabb problémának munkája során. Az állatait például legközelebb Kaposvár mellé tudja csak szállítani, hogy legálisan levághassa, háznál ugyanis ez jelenleg nem lehetséges. Itt ugye én nekem a feldolgozó azért volt, mivel tenyészállatot állítok elő. És nagyobb korában ad elő ki az állatról esetleg, hogy nem olyan a súlygyarapodása, vagy a lába, vagy a háta nem úgy áll, és akkor ugye azonnal tenyészállatból vágóállattá minősül, és nem nagyobb tételbe, és ezért gondolkoztam, hogy a saját állatomat, a saját arcommal együtt én oda meg is eladom, és hát sajnos itt szaladtam bele olyanba, hogy 2 hatósági állatorvosnak, amit hatósági állatorvos mondott, hogy hogyan kell megcsinálni a földolgozót, utána 2 hatósági állatorvosnak megfelelt, a harmadiknak nem. További problémát jelent a gyapjú kezelése. Hát most régen a gyapjúból kiteleltették a birkát. Most 1000-1200 forintért nyírják a birkát. Hát azért egy jó birkáron, meg merino van, ugye, az a 4-5 kiló gyapjú lejön. De én azt gondolom, hogy az a minimum az a 4 és 500 forint kellene. Hogy legalább már a nyírás meg legyen, meg ha már fogó emberek vannak, akkor azoknak a bérét. A gyapjú veszélyes hulladéknak számít. Hát mostan elvitték itt a gazdáktól, kemény 50 forintot adtak érte kilónként, de igazából nincs hova. Tudunk olyat, hogy pelletálják, de van is ilyen, de annyira kicsi a kapacitás, hogy nagyon minimális gyapjút tudnak megvenni. Hát a trágyába kell rakni, aztán megy ki a földre. Meg én azt gondolom, hogy 50 forintért még én vegyek zsákot, rakjam bele, szedjem ugye össze, még vigyem el, mert ahol megáll a kamion oda, még ők megmérik meg, még lehet, hogy bele is néz, meg turkál benne, és én mondtam, hogy 50 forintért nem fogok vele dolgozni. Ugye mindenki, aki birkát tart, juhot tart, annak azt tavasszal meg kell, hogy szabadítsa a szőrétől, a gyapjától. Mi kézi ollót használunk egyébként a nyíráshoz, nagyon jó eredményeket érünk el vele. Ha fizetni kell, akkor ugye ez mínuszos lenne maga a nyírás része. A legnagyobb kihívást mégis az értékesítés, az állattartók megélhetésének az alapja jelenti. Fodor Eszter humánökológus, a Hunren Ökológiai Kutatóközpontjának munkatársa a megoldást részben a megélhetés diverzifikációjában látná. Az a nagyon nehéz, hogy egyetlen egy lábon állnak, és ezt öreg pásztorbácsik, TS juhászok nagyon nagy érzésekkel kísérve tudják magyarázni. Ott volt a fejés egy lábnak, amit ma már el se lehetne képzelni, hogy milyen tényleg emberi erőket meghaladó erővel csinálták olyankor a pásztorok a napi 2-szeri fejést, és még a legeltetést is, de hogy
Volt gyapjúhaszon, tejhaszon és hús, a vágóbirkának volt még haszna, és most ezek tulajdonképpen mind eltűntek, a vágóbirkát még így vagy úgy nagyon gyengén tudják értékesíteni, az ára az sok esetben szinte mondható, hogy megalázó a pásztor számára, hogy milyen alacsony áron veszik át tőlük, de a gyapjú és a tej az teljes mértékben eltűntek, és akkor jött ez a bárány felvásárlás tulajdonképpen külföldi piacok részéről. Helyi léptékű, illetve hazai kereslet hiány gyakorlatilag a juhtartók egyetlen lehetősége a bárányok exportjában rejlik. A felvásárlók szabta feltételekkel, valamint a külföldi piacok bizonytalanságával szemben azonban a kisléptékű állattartók különösen eszköztelenek. Gazdálkodásuk, megélhetésük így rendkívül sérülékeny. A fő profil az, hogy a húshasznú állományunk van, bárányt értékesítünk, ami külföldi exportra megy, ami idén azért elég nehéz volt, hogy jöttek ezek a betegségek, pedig azt hittem, hogy idén lesz majd a nagy durranás, amitől majd a gazdaság még nagyobb lendületet kap. Ez nem idén jött el, de hát ezt is túléljük valahogy. Ez a 27 és 24 kiló közötti bárányokat értékesítjük, de még fejlődő státuszban vagyunk, úgyhogy nagyon sok jerkét anyaállatnak megtartunk, folyamatos fiatalitásban vagyunk. Csak a bárány, amiből van profit. Csak a bárányból tudunk profitálni. Megy Izraelbe, olasz, minden világpiac van, ugye ő nekik megy. Hát a jövőt azt én nagyon bízok benne, hogy fog feljebb menni az ára neki, de igazából a birka egyre kevesebb, mindenki szabadulni akar tőle, senki nem akarja csinálni. Ugye embert se kapnak úgy a gazdák, ki is idősödnek már most azért sokan, fogy a birka, egyre kevesebb. Igen, sajnos a gazdasági helyzet az, hogy a bárányára nem követi az emelkedő árakat, akár a takarmányáraktól kezdve a munkadíjakat, a krotáliáktól kezdve bármi díjakat abszolút nem követi, és borzasztó heptikus. Tehát ugye ez releváns, hogy mikor van bárány, és sajnos általában akkor a legjobban lenyomják az árakat. Tehát a gazdaságossága nagyon lefelé halad. Tehát így a juhászatnak vége, hogyha ezt komolyan nem kezdünk el vele foglalkozni, hogy nekünk is megérje. A piaci feltételek mellett állandó nyomást jelent a táj folyamatos szárazodása. A legelők nyára már többnyire használhatatlanok. Az állatok takarmányozása pedig gyakran csak az ország más tájairól hozott, drága takarmánnyal oldható meg. Olyan integrált tájhasználati gyakorlatok, mint a tarló vagy az erdei legeltetés azonban az extenzív állattartás rezilienciáját, azaz rugalmas alkalmazkodó képességét erősíthetik. A tarló legeltetés borzasztó nagy szerepet játszott, sőt szinte be volt építve a rendszerbe, például TS idők alatt, tehát kifejezetten az volt a rendje a legeltetésnek, erről egyébként sok pásztor is nyilatkozik és mesél, hogy miután a gyepek talán mondjuk még nem sültek ki így július fordulójára, de hogy mindenképpen érdemes volt hagyni egyet pihentetni, és akkor áttértek a friss aratás utáni tarlókra, ahol járok, mondhatni Bakonytól Délalföldig, Kiskunságon keresztül haladva, egyértelműen rászorulnak most már a pásztorok is, jószágtartók is arra, hogy tudjanak ilyen helyeken, ha nem is végig legeltetni július közepétől augusztus-szeptemberig, de hogy egyszer-egyszer hagyhassanak pihenőt a gyepnek, vagy éppen tényleg, ha teljesen kisül a gyep, akkor átmenekülni tarlóra. Ugyanilyen talán az erdei legeltetés, tehát itt mindenképpen a homoki, akácosok, nyarasok legeltetése az nagyon értékes tud lenni. És azt tudjuk, hogy egy ősztől a télig nagyon sokszor a tarló tartotta életbe a betakarítás után az állatállományt. Ez szerintem
egyszerűen csak, hogy eltűnt a gyakorlatból, és nem hasznosítják már ezeket a területeket úgy, hanem beszántják, mélyszántás, fújja aztán a homokot a szél, borzasztó látvány. Ugye a tarló legeltetésnek az a lényege, hogy ugye egyrészt a gazda hasznosítja azt a gabona, ami ott megtermett, a gép a betakarítás után ott elpotyognak különböző szemek, amiket az állat összegyűjt, kukorica, árpa, rózs, stb. Ezeket szinte abrakként felveszi magához, illetve aztán később ott felveri a gaz a köznyelve, és azt legelik le, parlagfű, tarack, stb. Ezeket nagyon szeretik ilyen későbbi nyári időszakban, és aztán egész ősszel ez újra ott van, esetleg amit nem szed össze, árvakelés, újra kihajt ez a rozs vagy gabona, és itt lehet legeltetni, ki lehet rajta húzni egészen télig. És ezt pásztorok, akik meg tudják csinálni, ezt csinálják, és jó a tarlómező, így szokták mondani. Nyáron a tarlók, ami az a 2,5-3 hónap, de van, amikor tovább is van, akkor a nyarat azon lehet kihúzni, mert a gyöpek azok felsülnek, meg le el is fogy. Ugye tavasszal van az, hogy ilyen március közepétől az erdők, ugye hát így akkor április végéig, május elejéig, ameddig tudunk menni az erdőbe, addig az erdőbe, utána jönnek a gyöpek, ugye júniusban bejön az aratás, onnantól már a tarlók, és akkor ilyen szeptember körül már azért el szokott fogyni a tarló. Van, amikor, hogyha a tavaszi vetés van, akkor hagyják, és akkor majd télen szántsák fő. Akkor ugye van már eső augusztus vége fele szeptemberben, akkor megint vissza a gyöpekre. Közben szoktak lenni ugarfődek is. Aztán november fele majd vissza az erdébe, hát hogy majd kihajt újba, és akkor télen kint ott, hát ugye az a 2 hónap, amit intenzíven bent teszik a birta. Meg van kérdezve, meg van beszélve, és csak úgy, hogy a gazdával minden meg van beszélve. Tényleg az, hogy most rá lehet-e menni, meddig lehet, vagy valami programban benne van neki, hogy nem lehet, vagy permetezi, mindent megbeszélünk. Az erdei legeltetés, illetve a tarló legeltetése olyan rendszerszemléletű, erdőtulajdonosok, gazdák és pásztorok együttműködésén alapuló megoldás, ami valójában anyagi ráfordítást nem igényel. A gyakorlat azonban a szemléletbeli különbségek, helyi ellentétek miatt gyakran ellehetetlenül. Hallottam már olyat, hogy itt is volt olyan gazda. Azt mondta a másik embernek, hogy ő nem akarja meglátni, hogy a birka rámenjen a tarlójára, mert az majd milyen nehéz lesz elmunkálni a földet, mert visszatapossa. Na de hát az a birka leeszi a gazat, a parlagfüvet, az árvakelést, hajszárrepedéseket visszatapossa, egérjáratot visszatapossa. Ha sokat járassuk, ugye tudjuk, hosszú időn keresztül a szármaradványt is letapossa. Szóval nem értem, hogy ilyen embereknek miért van problémájuk vele. A legeltetés a gyepgazdálkodásban és a tájregenerációban is nagy szerepet játszik. Az inváziós fajok visszaszorításában komoly eredmények érhetőek el ezzel az egyszerű módszerrel. Inváziós fajok közül a parlagfű még az, erről ma is meg biztos, hogy minden alkalommal sok szó esik róla, nagyon jól kezelhető legeltetéssel, illetve a selyemkóró, aminek az itteni neve vaddohány, az aranyvessző, már olyan szempontból ismerik a pásztorok, hogy tudják, melyik erdő alján kezd el nőni, és szeretnek oda bejárni és legeltetni. Hosszú évtizedek tiltását követően 2017 óta Magyarországon újra legálisan lehet legeltetni a faültetvényeket bizonyos szabályok betartása mellett. Ahogy a tarlók, úgy az erdei legeltetés fontossága is egyre nő az éghajlatváltozás tájra gyakorolt hatásainak fényében. Olyan homoki erdőkben, ahol mondjuk könnyen felnő mind a selyemkóró, mind az aranyvessző, ott kifejezetten szívesen járatják a birkákat a pásztorok, és nagyon büszkén mutogatják is, hogy itt aztán nem volt virágzás idén. Tehát itt még a virágzás előtt lecsipkedték, lekapkodták mind a zöldjét, mind a virágát, sőt,
Olyat is sikerült már fényképeznünk, egy kunadacsi pásztorember hívta föl rá a figyelmemet, hogy a vaddohánynak, tehát a selyemkórónak a friss és még zsenge, még nem megkeményedett termését is szívesen leharapja, elropogtatja a birka. Tehát, hogy tulajdonképpen a szaporodástól is, tehát nem csak abban az évben nem tud virágozni, és nem tud magot termelni, de ha már a magtermelésen, terméshozáson túl van a növény, akkor azt is intézi a jószág, hogy esetleg talán így a szaporodását is ezeknek, vagy az intenzív terjedését valamilyen szinten vissza lehet fogni. A klímaváltozás, a vízhiány, az átalakuló homokhátsági táj minden állattartó számára gondot okoz. Agócs Péter a homokhátság délnyugati részén, a Dunához közeli Császártöltésen, Homokmégyen és annak környékén gazdálkodik. A tájban őshonos rackák mellett kárpáti borzderes szarvasmarhákat tart. A mi családi gazdaságunk, a Barokka Farm, az egy multifunkcionális, ha lehet így nevezni, vagy nagyon sok tevékenységű családi gazdaság. Foglalkozunk szántóföldi növénytermesztéssel, a gyep gazdálkodással, elsősorban Natura 2000 gyepterületeken, kaszálással is, legeltetéssel is, de foglalkozunk szőlővel, gyümölcsösökkel, és az állattartáson belül pedig, ahogy említettem, birkával, tehát a rackajukkal, ezekkel a borzderesekkel, és sőt még méhészettel is. Igazából ez majdnem, hogy már 10 éve ezelőtt indult, és hát nem egyedül vágtam bele, hanem a feleségemmel együtt. Akkor még nem voltunk családi gazdaság, ez később családi gazdasággá fejlődött, és egy pályázati forrás adta meg ezt a kezdő löketet, hogy mi állattartással foglalkozzunk. De kezdetben ugye mi nagyon sokan a 2 birkával kezdtük, 2 egyszerű merinóval, fűnyírás címszóval. Igen ám, de ez hamar kinőtte magát, illetve fajtát is váltottunk, és 2016 telén jöttek meg az első 2 kárpáti borzderes. Szerencsém volt, nagyon nehezen lehetett hozzájutni, egy önkormányzat értékesítette. És hát itt a legfontosabb az, hogy miért is választottuk ezt a fajtát. Utána olvasva döbbentünk rá, hogy ez Magyarországon annó még azért gyakoribb volt. Ha jól tudom, most olyan 6-700 tehén alkotja a hazai állományt, sőt, ugye 2016-ban azért még jóval kevesebb, szerintem olyan 3-400 egyed lehetett az országban. Mutatták már azokat a fajta jellegeket, amiket mi kerestünk. Tehát egyrészt, hogy szelídek legyenek, kis testűek, tehát egészen ilyen 160-as magasságúak általában, de azért itt nagy a variancia, illetve a ridegtartáshoz hozzá legyenek szokva. Mert azért itt az Alföldön ugye forró nyarak, kemény telek is lehettek, vagy voltak, most már egyre kevesebb, most már egyre vidámabban, de azért a nyarakat, ezeket a meleg nyarakat a hegységi réteghez szokott állatok jól megszokták, de azért nyáron látjuk azt, hogy ezt a nagy forró nyarakat ők nem nagyon kedvelik. Péter a gazdálkodás mellett az Őrjeg és Szőlőhegyei Naturpark Egyesület egyik alapítója, és a Kiskunsági Nemzeti Park Igazgatóság homokhátság tájegységének természetvédelmi őre is egyben. Tevékenységeiben így a különböző nézőpontokat vegyítve integráltan gondolkodik a legeltetésről. Bivajoknál is láttuk, hogy ezek a lámprétek, ezek a mélyen fekvésű gyepterületek, ezek, ha elhagyjuk a kezelést, akkor nagyon könnyen bebokrosodnak, illetve inváziós fajok hada fogja ezt az egész területet elözönleni. Ezt nyilván meg kell őrizni, annál is inkább, hiszen itt komoly értékek vannak, természeti értékek, és ezeknek a fennmaradása ugye ezekhez a gyepekhez kötött, így ez a legeltetés nem csak, hogy a
természetes tápanyag utánpótlást biztosítja a területen, hanem biztosítja a hosszú távú megőrzését is a lápréteknek. De homoki gyepeknek, vagy bármilyen mezofil gyepeknek, bármilyen legelőnek. Nagyon nagy adottság ugye, hogy ez egy lápvidék, tehát egy mélyebb rész, tehát a Duna-völgyi síknak a része. Lényegében a Kalocsai Sárköznek a legkeletibb vonulata, ami azt jelenti, hogy itt azért még van víz, tehát sokat fáradozunk, sokat dolgozunk a télen, tavasszal, hogy minden vizet, és szinte egész évben, hogy ami jön víz, ami hullik csapadék, azt a maximális mértékben megtartsuk a területen, a réteken, a gyepeken, a legelőkön, de ugyanúgy a szántókon is, tehát mindenütt az erdőkben is. És ez egy óriási adottság, mert például a homokhátságon, tehát ahol nincs víz, ott nem lehetséges megtartani, csak a csapadékba bízhakodhatunk. A homokhátsági tájhoz megfelelő fajták kiválasztása a rohamosan változó ökológiai feltételek mellett kulcsfontosságú. Én azt gondolom, a homokhátsághoz alapvetően, ha összefoglalni kell, akkor az extenzívebb fajták, és azoknak a kifejezetten ezen a területen jól működő vonalai, amik szóba jöhetnek. A szarvasmarhát közül, a fajták közül viszont egyáltalán nem mindegy, hogy mit szeretnénk tartani. Teljesen tájidegen szürke marhát a Mátrában, meg nem tudom hol bemutató céllal látni, mert egyszerűen nem oda való. Pontosan az ilyen területekre, a hortobágy és az ilyen rövidfüves, száraz legelőkre való fajtáról van szó. Nyilván itt is meg kell választani azokat a régión belüli területeket, ahol ez jól tud működni, ahol ők megtalálják a feltételeiket és tudnak növekedni. Nyilván olyan területeken, ami a homokhátságon belül a vízben, tápanyagban jobban ellátott, dúsabb legelő, ott például egy magyar tarka típusú érzékenyebb fajta is már szóba jöhet, de messze nem az intenzív tejelőknek a legelőn tartása az, ami ezen a területen szóba jöhet. Hát sajnos ugye a klímaváltozás, meg az asszályos időszakok meghozták nálunk is a sivatagosodás első jeleit. Június végére szinte kisül a legelő fehérre, sötét sárgára. Úgyhogy nagyon kell arra figyelni a legeltetés során, hogy amíg van zöld, addig ne legeltessem túl azt a területet, mert a kecske kihúzza gyökerestől a rövid szárú zöld növényt, amit megeszik. Ugye a juhok, birkák, ők elharapják, de a kecske kihúzza. Tehát, hogyha nagyon túllegeltetünk itt egy részt, akkor abból már nem kiszáradt, kisült legelő lesz, hanem homoksivatag. Tünde közgazdász végzettséggel, gazdasági vezetői munkáját fokozatosan leépítve kezdett új életet Szatymazon. A kecsketartást hirtelen ötlettől vezérelve kezdte meg. Amikor ide költöztem, egy szegedi nagyvállalatnál voltam gazdasági igazgató. Azt követően ugye a gyerekekkel, mikor abból a munkahelyből, arról a munkahelyről vagy hát itthon kellett maradjak, még egy évig dolgoztam oda ilyen távmunkába, akkor még ez nem volt annyira népszerű, de mi meg tudtuk oldani. De aztán hát be kellett látnom, hogy nem megy így, úgyhogy azt a munkahelyet el kellett engedni. És azzal párhuzamosan itthon alakítottam egy könyvelőirodát. Úgyhogy 9 céget könyveltem, meg a 3 kisgyereket, meg az 1 középiskolást neveltem, illetve már a 19 kecskét fejtem. Úgyhogy nagyon nehéz időszak volt, de nagyon jól talpon tudtunk maradni, illetve bírtam a strapát, hál' Istennek, aludni nem nagyon kellett. Bár a kecske kevésbé elterjedt Magyarországon, ügyelve a túllegeltetés megelőzésére, a homokhátság táji adottságaihoz kifejezetten jól illeszkedik. A juhtartás gazdasági fenntarthatóságát biztosító bárányexporttal szemben a tejtermékekre építő kecsketartás sokkal inkább beágyazható a helyi gazdaságba.
A globális élelmiszerrendszer alternatíváinak építésében így kiemelt jelentőséggel bír. A helyiek igényeire alapozott élelmiszerrendszerek több funkciót is képesek ellátni, mind a táj, mind az ember egészségét figyelembe véve. A parlagfüvet például nagyon szeretik. Van olyan vásárlóm, akik parlagfű allergiás, és ő esküszik arra, hogyha olyan kecsketejet iszik, ami olyan kecskétől származik, aki parlagfüvet legelt, hogy az jót tesz neki. Utána olvasgattam, valóban van egy olyan, vagy olvastam én is arról, hogy valóban a szervezetében az ellenanyag kialakul, ahogy megeszi a parlagfüvet, és hogy a tejbe ez átkerülhet, de ez nem bizonyított dolog. De kimondottan ezért szoktam parlagfüves részeket legeltetni velük. Egyedülálló női gazdálkodóként Tünde felismerte, hogy az állattartás kihívásaival is könnyebben megbirkózik, ha támogató közösség veszi körül. A Nők a Pásztorságban csoport indulásáról így mesél. Úgy indult, hogy ugye mikor voltak ezek a pásztorünnepek, meg a találkozók, meg a kihajtás, behajtás, ezek a nagyobb munkát, ugye mindig a férfiak mentek, összeültek, és akkor a nők mindig otthon maradtak, és őnekik kellett vinni a gazdaságot. Mert ugye a férfiak mentek megbeszélni, ők tudták, hogy mi van, hogy van, ők tették a dolgukat, meg őnekik volt az ünnep is. A nők pedig mindig otthon maradtak. És akkor valahogy úgy indult az egész, hogy őnekik is, tehát ők is ugyanannyit dolgoznak, ők is ugyanúgy részt vesznek a munkában, hogy talán őnekik is ugyan, mint ugye az élet, meg a munkák más területén is, hogy a nőknek is ugyanúgy ott van a szerepe, meg a helye az egyéb rendezvényeken, meg ha a munkában igen, akkor az ünnepben is. Az volt az elsődleges cél, hogy mindazok, akik még a családi gazdaságban benne dolgoznak, a pásztoremberen kívül, ők is valamilyen módon kapjanak talán egy kis figyelmet, és lehet azt mondani, hogy elismerést is, mert nagyon sokan mondják azt állattartók közül, hogyha megnézzük a mezőgazdálkodásban, növénytermesztést még csak-csak el lehet vinni egyedül is, de az állattartás mindig az, ami mögött ott van egy egész család. 2021-ben jött létre a Nők a Pásztorságban csoport, tulajdonképpen spanyol mintára, mert ott több mint 200 hölgy fogott össze, hogy erősítsék egymást. Sok olyan ember van jószág mellett, aki úgy érzi, hogy egyedül van a problémáival. Én meg amikor utazgattam itt a világban, láttam, hogy igen, de ugyanazokkal a problémáikkal vannak egyedül. Tehát nagyon hasonlóak a problémák, és összefogással ezen problémák egy részét lehet kezelni. És Sáfiánné Ibolya vette kézbe ennek a csoportnak az összetartását, most már több mint 80-an vannak, nagyon sokfélék, nagyon kreatívak, és egyszerre két dolgot csinálnak. Egyrészt őrzik azokat a hagyományokat, amiket ők fontosnak tartanak, és a mai világban is van helyük, másrészt pedig innoválnak, újítanak. És itt a női minőség nagyon erős. Hihetetlen, mi mindent csinálnak már. Például részt vesznek nemzetközi együttműködésekben, a világpásztornők találkozóján ott vannak. 2026 a legelők és pásztorok nemzetközi éve. A Nők a Pásztorságban csoport aktívan részt vesz az ENSZ élelmezésügyi és mezőgazdasági szervezete kezdeményezésére meghirdetett programsorozaton. 2026-ban lesz a pásztorok éve, és akkor oda készülünk ilyen felhozattal, sok programmal, meg ötlettel. De készülünk egy közös szakácskönyvvel, egy történetfüzettel, próbáljuk megosztani egymás közt a jó, a rossz, a vidám és a szomorú eseményeket, hiszen mindenkivel ugyanazon a területen, de mindig más történik. És nagyon sokat segítjük egymást egyébként a csoportban azáltal, hogy ha valami váratlan olyan esemény történik, ami még nem volt, akkor ott bátran kérdezhetjük egymást, és vannak ötletek, tanácsok, segítségek minden területen. Nagyon jó, hogy oda tartozhatok, nagyon hálás vagyok nekik.
óriási szervezkedés van, tényleg minden kontinens részt vesz abban, hogy nagyon komoly programsorozatokkal és méltóképpen legyen megünnepelve ez a mesterség és hivatás. A jövő év 12 hónapjának különböző tematikái lesznek, ahova mi aktívan bekapcsolódunk a Nők a Pásztorságban csoporttal, az a nemi szerepek felfedezését, felismerését és megmutatását célzó nemzetközi munkacsoportnak a tevékenységi köre. Igyekszünk a Nők a Pásztorságban csoport közösségét és tagjait bekapcsolni ebbe a nemzetközi szervezési, tervezési munkába. A programsorozat a pásztorokon és legelőkön keresztül ráirányítja a figyelmet a tájjal való együttműködés, az ember és természet összefonódásának fontosságára. A kisléptékű, extenzív állattartás a gazdálkodásnak egy a tájhoz alkalmazkodó, regeneratív, magas minőségű terméket előállítani képes formája. A társadalmi megbecsülés, illetve a gazdálkodók vásárlással való támogatása azonban még messze elmarad az ideális szinttől. A szarvasmarháknál a modern fajták kialakulását egyértelműen az intenzív és zárt tartás és a nagy termékmennyiség gyors előállítása szabályozta, és jöttek létre ezek a fajták. Én ezért kanyarodok vissza a régebbi fajtákhoz. A többi állatfajnál, most a sertésről egy picit nem beszélnék, mert ott mangalica és befejeztük, tehát hogy vagy annak a keresztezései azok, amik igazából alkalmasak erre, és hát a legtöbb helyen ezt is alkalmazzák, egyébként most már világszerte ilyen célból, de például a juhoknál a fajtának a kialakítás, az új fajtáknak a kialakításánál pontosan ugyanazt lehet látni, mint amit mondjuk egy kecskénél, hogy mivel ezek a fajok azért voltak nagyon fontosak az ember számára, mert mostoha körülmények között is termeltek, ezeket annyira intenzív irányban nem tolták el. Ezért itt most fajtát kiemelni, hogy ez a fajta alkalmas, az a fajta nem alkalmas, sokkal nehezebb. Nyilván a kézenfekvő válasz az lenne, hogy racka. Ha a piaci lehetőségeket is figyelembe kell venni, akkor ez problémásabb ebből a szempontból. Hihetetlen jó húsminőséget produkál. Az a kérdés, hogy a piaci elvárások ezt hajlandók-e követni, és ennek megfelelően hasznosítani ezeket. Ahhoz, hogy az állattartás ökológiai, társadalmi és gazdasági értelemben is fenntartható legyen, fontos lenne a hazai vásárlókban is tudatosítani az extenzíven tartható, a táji változásokhoz alkalmazkodni képes fajokból és fajtákból készült termékek vásárlásának a fontosságát. A Kiskunságban nagyon komoly hagyományai voltak a juhúsfogyasztásnak, tehát ünnepek el nem múlhattak juhús nélkül. A húsvét, rántott bárány vagy sült bárány nélkül egyetlen egy húsvét nem volt. Nagyobb ünnepek, pörköltek nélkül elképzelhetetlenek voltak régebben. Tehát ez 20-25 évvel ezelőttre gondolok csak. Itt sajnos az utolsó 10 évben csúszott valami borzasztóan félre. És ezt nagyon sajnálom. Régen kezdődött mondjuk ősszel a szüret. Egy család, 2-3 család, szomszéd összetársultak, vettek egy birkát, meg volt főzve a birka, ilyen egy tál étel, krumpli, kenyér. Máma birka pörkölt volt. Megfőzték bográncsba, megmaradt a birkának fele. Másnap pucoltak hozzá egy vödör krumplit, egy félvödör csipetkét csináltak, megrottyantották, volt birkagulyás. Ez ment sorú sorra. Ugyanez van a ballagásoknál is, hogy a kisunokám ballag, köll egy vágóbirka. Rendben van, köllött a vágóbirka, elvitte a nagypapa, a nagymama, kifizette. Most elmegy az ember egy étterembe, egy családdal, azt mondja, egy fő 10-12 ezer forint. Most azt mondja, régen ezt megcsinálták otthon, meg ilyen nincs már. Nincsenek esküvők. Régen itt Soltvatkert környékén volt olyan is, nem sűrűn, de volt, hogy 400-500 személyes lakodalom is volt. Most ilyen esküvők nincsen. És akkor ott a fő eledel baromfi tyúkhúsleves volt, birkapörkölt, kakaspörkölt, sültek, süteménytorta. Most ilyen már nincs.
A harmadik legegészségesebb hús, tehát teljesen biohús. Magyarországon nagyon nagy mennyiségbe állítunk elő. Az ára is kifizethetőbb, tehát olcsóbb, mint egy marha vagy egy sertéshús. Nagyon sokféleképpen el lehet készíteni, tehát én legalább több mint 300 féleképp tudnám neked ajánlani elkészíteni. Gyorsan készen van, tehát a mai követelményeknek teljesen megfelel, tehát akár 20 perc alatt is tudsz belőle egy nagyon egészséges, nagyon jó ételt készíteni. Az élő, egészséges, társadalmi ökológiai rendszerként működő táj helyreállításának tehát a gasztronómiai gyakorlatok helyreállítása is részét képezi. A helyben termelődő, forgó, helyben maradó erőforrások és értékek egy valódi alternatíva építőkövei lehetnek a homokhátságon. Ahhoz azonban, hogy az itt összefoglalt problémák ellenére a jószágtartásnak legyen jövője ebben a tájban, a szereplők széles körének az együttműködésére van szükség. Annak az a lényege, hogy van a kutatói oldal, van a tájban élő ember, és vannak a különböző hatóságok vagy a kormány. Egy asztalhoz ülünk egy konkrét kérdés kapcsán, és mindenki leteszi az asztalra azt, amit hozzá tud tenni az ügyhöz. Így olyan megértés is létrejön egy ilyen asztal körül, amit ha meggebedünk, sem tudunk az egyik oldalon, vagy a helyi ember, vagy a kormányzat, vagy a tudomány oldalán létrehozni. Az együttműködésben prioritást kell élveznie a vízmegtartásnak, illetve az ehhez szükséges feltételek megteremtésének. Mivel a pásztorok és kisléptékű állattartók munkájukból adódóan sok időt töltenek a tájban, jól látják annak változását. Fontos, hogy a hatalommal rendelkezők figyeljenek rájuk a tájat érintő döntések meghozatala során. 4-5 éve történt, hogy egyszer csak eltűnt a legelő, kiégett. Volt egy olyan nyár, hogy májusban esett az eső, utána meg októberben itt nálunk. Nagyon kevés a csapadék, rendkívül kevés. Az emberek fejében szerintem az van, hogy sokkolódnak az adatokon, de hogy igazán nem vesznek tudomást, hiszen nem itt élnek. Tehát itt a mögöttem lévő területen 2018-ban tavasszal például még térdig fel kellett hajtanom a nadrágom szárát, hogy a lovakat meg tudjam fogni, és 18 óta nincs benne ebbe az időszaki vízállásos területbe víz, a gémes kutak kiszáradtak, nincs tó, nincsenek tavaink, tehát itt, ha nem lennének 90 méter mélyre fúrt kutaink, stb., akkor itt most fixen állítom, hogy nem lehetne itt élni, nem lehetne gazdálkodni, hiszen ezek azok, amik életbe tartották itt az embereket. Most, hogyha megszűnne az áram és nem lenne, nem tudnának itt élni az emberek. A megélhetési kihívások ellenére is van még a pásztorok között olyan fiatal, aki hivatásszerűen szeretné végezni ezt a táj és a benne élő emberek rezilienciája szempontjából kulcsfontosságú tevékenységet. Én ezt úgy gondolom a jövőt, hogy én a birka mellé akarok kihalni, de azt nem tudjuk, hogy meddig tudjuk csinálni, mert ha ilyen marad az időjárás, ugye nem lesz eső, nem lesz mit legeltetni, nem tudunk takarmányt előállítani, akkor nem tudjuk, hogy mi lesz. De igen, nagyon szeretném azt, hogy én még 100 évig éljek, és akkor én a birka mellett. Ha más nem csak azért, hogy tolókocsival kijöjjek, azt megnézem, hogy a kislányom, meg egyszer remélem lesz egy kisfiam, hogy csinálják. A filmben bemutatott problémák sokrétűsége rávilágít arra, hogy a legeltető állattartást övező változások, kihívások, de a benne rejlő lehetőségek is akkor érthetőek meg igazán, ha tájról és az itt élő közösségekről együttesen, azaz társadalmi ökológiai rendszerekben gondolkodunk. Észre kell vennünk azokat a kapcsolatokat, amelyek a hús előállítása, a gyapjú felhasználása, az értékesítés körülményei, a táj állapota, a tájgazdálkodás, valamint a megélhetés között fennállnak. A legeltető állattartás homokhátsági túlélése, illetve újraéledése egy a tájban gyökerező, táji léptékben kibontakozó, integrált elképzelés mentén,
a tapasztalható súlyos válságok közepette is megvalósítható. Ehhez azonban pásztorok és más extenzív állattartók, kutatók, szakpolitikai döntéshozók, civilek, fogyasztók együttműködésére egyaránt szükség van. 2026, mint az ENSZ, legelők és pásztorok nemzetközi éve pedig lendületet adhat a közös erőfeszítéseinknek.